8-as. Eladom a hangom, eladom a testem. Jófogás harmadik reklámfilmét forgatjuk Kastyán Márkkal és nagyszerű stábjával, az Okego reklámügynökség gondozásával. Számomra az volt a legmeglepőbb, hogy az első film adásba kerülése után Szandi is kék hajjal jött be dolgozni. Nagyon izgalmas feladat volt Zsozsónak a hangját adni. Eladom a hangom! Egész régóta foglalkozott a gondolat, hogy egyszer ilyen szinkron leszek valami bábnak vagy rajzfilmnek, úgyhogy ez az álmom most teljesült. Meglepően tapasztaltuk, hogy mindenki oda van Zsozsóért, még a minisztériumokból is hívtak minket, hogy küldjünk nekik egy bábút. És küldtetek? Nem. De küldtük. Nem tudtuk. Ez a mostani forgatás azért is különleges volt, mert a Jófogás rajongóit kértük meg, hogy szerepeljenek a reklámban. A refrén a végén, akkor gondolom azt ismeritek, de az SMS nem, azt kell bonyítani, üvölteni, buli. Jó, ennyi. Ez van! Eladom a sajmat, eladom a sajmat. Figyelj! Eladom a fúrót, eladom a fúrót. Hátulról a férfi part szeretném meghallani, jó? Mert ők egy kicsit is nagyon biztosak. Igen, le vagytok maradva a hangerőm, én nem fogok tovább jutni. A reklám az, ami igazán úgy felkeltette a figyelmünket. Nem ilyen hétköznapi, ilyen unalmas, hanem tényleg az, hogy vicces, meg lehet nézni, megjegyzi az ember, olyan jó ki van találva a zene is, úgyhogy bele lehet szeretni. Felvétel van! Hangindít! Most egy kicsit az amerikai country zene és a rock, valamint a legmodernebb elektroirányzatok egy velege fog elhangozni tulajdonképpen a dalban, ami szerintem sláger lesz, nem mintha az eddigiek nem lettek volna azok. 46-os. Eladom a szemüveget, megveszem a szemüveget. De az eszemet nem! Zsozsó kellemesen pofátlan, megfelelően és jól szituáltan punk. Ezen kívül sokfajta gitáron tud játszani, mint ez be is bizonyítja ebben a spotban, valamint azt mondom, egy kicsit éhes, ugyanúgy, mint a stáb. Felvétel! Megveszem a kárat! Ennyi! Eladom a sajmot! Megveszem a sajmot! Vége csapó! Eladom a testem! Eladom a lelkem! És az eszedet eladod? Mm-mm.